A Peter Konyovics Zeneiskola tanulói holnap 18 órai kezdettel megszervezik hagyományos újévi koncertjüket a Városi Színházban. Az esemény humanitárius jellegű, hiszen a jegyekből befolyt önkéntes adomány Marina Kovácsev és Nastasia Nedimovics további kezelésére irányul. A koncerten 40 diák lép fel minden korosztályból, akik a zeneiskolában elérhető összes hangszerrel bemutatkoznak. Pretežno će to biti kompozície solističkog tipa i... Főként szóló kompozíciókra lehet számítani, de lehetőségünkben áll majd meghallgatni a legfiatalabb, még előkészítőbe járó tanulóinkat, akik a kórussal fognak fellépni olyan dalokat énekelve, melyek kötődnek a közelgő ünnepekhez. Lesznek művészi kompozíciók, de népművészeti zeneszámok is. Egy héttel később, december 14-én csütörtökön az iskolatanárai ugyanazon a helyen, ugyanazzal a céllal fognak fellépni. Az ő koncertjük 19 órakor kezdődik. 20 zenetanár gondoskodik a gazdag repertoárról, amelyet az óbecsei közönségnek még nem állt lehetőségében hallani. Idén a koncertnek nincs külön témája, a legkülönfélébb kompozíciók kerülnek bemutatásra. Művészi zeneszerzők alkotásai, jazzverziók, filmzenék, főként csoportos zenélés várható, lesznek különféle hangszeres és énekelőadások is. Ez ajándék tőlünk a lakosainknak, melyre remélhetőleg segélynyújtással reagálnak Marinának és Stasának.